Sziasztok, Lara vagyok, egy új videóval jövök, hát nem utolsó reakció, de reakció videó. Tudjátok, a új sorozat az Inuyashának, a Hashime Half Demon hercegnő. Megnéztem én is a Ulmadban első évadot, hát ilyen szerint álltam hozzá, vagy jó lesz, vagy rossz. Végül is igazából a többi videóban, amik majd itt vannak, vagy majd beteszem a linket, vagy ilyesmi, igazából megjósoltam ezt, hogy kb. Mi lesz a sorozatban, és így is volt. Szóval nem csalódtam nagyon benne a dologba. A grafikája szép, a szereplők nem azt mondom, hogy mind jó, de vannak jó közötte. Láttam ugye az régi sorozatban, meg a filmekben vették ilyen hasonlóságokat, ugye, hogy például ugye a na jó. Bocsánat, megörült a kamerám. Úgy látszik. Nem azt akarja, amit én. Szóval sziasztok, Lara vagyok. Egy reakció videóval jöttem. Hát mi lesz ilyen reakció videó, mert igazából a Inuyashának az új évadáról lenne szó, vagy a Hashime Half Demon hercegnőről. Nem azt mondom, hogy nem néztem meg, megnéztem azt egy évadot, ilyen hozzáállva, hogy ilyen vagy jó lesz, vagy rossz igazából. Hát igazából a grafika az szép, az nagyon szép. A szereplők között vannak ilyen jobbak, rosszabbak, így kb. A régi Inuyasha animében és a filmekben van ilyen hasonlóság a kettő közt, vagy ilyen részek, amiben kiveszik a sorozatból egy olyan képet vagy részt. Például mikor ugye mikor tudjátok tovább, vagyis a Setsuna a végén ugye meghal elvileg, de nem hal meg, azt tudjuk úgyis, hogy nem fog meghalni. Mivel ők a Mora és Tova főhősök, szóval ők nem halhatnak meg. Szóval, na. Igazából mikor ott fekszik Setsuna, bocsánat, a furcsán mondom a neveket, akkor ugye van egy ilyen rész, mikor a Rin is ott fekszik alvilágban, mikor Sasamaru visszahozza a lelkét, ugye, és Sasuna is ugyanígy hasonlóságot fekszik, azt majd Tova hozza vissza a lelkét, ugye, szóval vannak ilyen hasonlóságok, meg még tudnak mondani, de most nem akarok ilyen nagyon hosszú videót elkezdeni mondani. Igazából nem azt mondom, hogy bejött a sorozat, de úgy elmegy. Úgy nem azt mondom, hogy nem volt olyan, amikor nem nevettem rajta ilyen részeken, vagy a szereplőkön. Mert voltak ilyen vicces humorok benne, amiket én is elnevettem magam. Hát sírni, nem tudtam sírni azon, hogy meghalt Setsuna. Igen, sajnáltam, de nem sírtam. Az első résznél sírtam, mikor mondtak egy nagyon szép mondatot Inuyasha meg Kagoma ott a végén, az első részbe. Akkor igen, én is
megsirattam azt a mondatot, vagy részt, de az nagyon ritka a dolog, hogyha én sírok egy animén, vagy megsirat. Nekem még mindig ugyanaz a véleményem, amit elmondtam abba a 6 videóba kb. A Inusáról. Nekem érzik a hiánya Neresom a karakteremnek. És igazából megjósoltam azt is, hogy Rin lesz a gyerekek Anna. És Kagoma Mohárnak lesz az anyja. Igazából nagyon nincs hozzá fűzni valóm, mert igazából mehetek 5-ös lottóra, mert megjósoltam, hogy kb. Mi lesz az új animébe. És én hogy gondoltam, hogyha én csinálnák animét, vagy én csináltam volna újra az animét, vagy újabb évadot belőle. Szóval nem azt mondom, hogy nem örülök, hogy mindenki boldog kb. A sorozatban, de az a Rin és Sesshomaru párosnak nem jön be, elnézéseteket kérem, nem kérem azt, hogy értsetek velem egyet. Ez az én saját véleményem, hogy én mit gondolok a sorozatról. Bocsánat, meg vagyok fázva. Láttam, hogy még ha terveznek olyan 6-7 évadot kb. Akkor ugye a szülőknek is több szereplése lesz, mint most. Ugyanígy a lányokról fog szólni a dolog. De igazából úgy a szereplőket, az ilyen régi szereplőket jó volt benne látni. Sesshomaru édesanyját, akkor a Sesshomarunak az apját, az Inutashinót. Ezeket így jó volt látni, mert ugye Nereshomának az én történetemben Inutashino az ugye nevelő apja, és ő nevelte fel, majdnem. Szóval jó érzése töltött el engem is, meg a karakteremet, hogy újra láthattuk az öreget. Ott még él és virul. Még Narának az alvilágába is, ott is él és virul. De mégis olyan szomorú voltam, mikor kiderült, hogy Rina a gyerekek anyja. Hát jó, most beletörődök, ez van, de nem a repesek az örömtől, úgy mondván. És igazából észrevettem, hogy az én karakterem és a lányok között is vannak hasonlóságos, Sesshomarunak a gyerekeivel. Pont Sassunának a haja és a piros csík, benne már Narának is fekete haja van, és ugye itt előtt piros csík van benne. Akkor az a ritegsége, mert Nara is tud ilyen kegyetlen lenni. De inkább az apjára ütött ezen a téren. Akkor ugye a hegedű, Nara is hegedül, ugye, mert zenész, és imád hegedülni, szóval ez is majdnem olyan, mintha hozzá kapcsolódna a dologhoz, az én karakteremhez. Meg a szemszín, ugye, tudom, hogy Sesshomarunak vagy Sassunának a szemszíne az a Sesshomarunak a hold véget lett olyan színe a szemének, a gyereknek, de Sesshomaru, jó, emleget.
Szóval Narasomának is tengerkék szeme van. Szóval ez is egy hasonlóság közöttük. Nagyon erősek, ugye? Szóval erősek a lányok, de ez is majdnem olyan, mint a Narasomát örökölték volna ezt a hatalmukat. Persze van az apjukban is rengeteg ilyen hasonló jelek. Továbbá igazából azt fedeztem föl, hogy ugye az a forrófejűsége, az Nara is forrófejű. Ugyanakkor az a kedvessége, mert ha Nara nem ilyen rideg, akkor nagyon kedves. Ez is hozzá kapcsolódik. Meg hát meg azt, hogy szeret verekedni Tova. Ez is majdnem Narasomához kapcsolódik, mert ő is szeret verekedni Narasomától olyanba. Ilyen apró jeleket vettem így észre, ami mondjuk úgy ilyen égi jelek, hogy majdnem az én karakteremhez szólnának odafönt. Szóval én úgy képzeltem el, hogy ugye az én történetemben Sashomarunak és Narasomának egy fiú meg lány lenne, de már azt se bánnám, hogy a két lányuk lenne. Mert így is jó lennének, ha végül tőle lett volna gyereke és nem Lintől. Szóval hát majd nézem a többi évadot, és majd minden évad után csinálok nektek ilyen reakciós videót, hogy mi hogy a véleményemről. Hát ez ilyen, nem azt mondom, hogy ilyen gagyi anime volt, de nem nyerte el a tetszésemet. A régit jobban szerettem, és a filmeit. Hát nem jósolok előre, majd meglássuk, mit hoz a újabb évadok. Idáig ez a véleményem róla, hogy hát igazából nem firtatnám túlságosan tovább. Köszönöm, hogy meghallgattatok ezt a kicsi vélemény videót, vagy reakció videót az Yashima Half Demon hercegnőről. Hát Nara voltam, majd jövök a következő videómmal. Sziasztok!